Sziasztok! Ma lehetőségem nyílt arra, hogy elutazhassak Esztihez, úgyhogy ma egy újabb podcast videót fogunk forgatni. Ezt meg is kezdeném villámkérdésekkel. Eszti, kedvenc úszós márka, Aréna. bemelegítés egyedül vagy csapattal, Egyedül. 50-es vagy 25-ös medence, Ez nehéz kérdés, ez formától függ nálam, de most inkább az 50-es. rajt vagy forduló, Rajt. 8x100 vagy 4x200 javuló, 4x200. wow. Kedvenc edzőstársad, Kettő van igazából, Kis Anya és Ilyes Laura. edzés kinti medencében vagy bentiben, Inkább kint. kedvenc edzőtábor, Hát ez fixen Törökország, Glória. miért? Ami ott van, szállás, uszoda, minden, kaja, nagyon jó. Meg ott jól meg lehet halni, ugye? Egy edzőtáborban. De igazából bárhol meg lehet halni. Sziasztok! Én Spoffani Dorka vagyok, és ma egy újabb Swing Podcast videót fogunk forgatni. A mai vendégem Békési Eszter, 200 mellúszó olimpikonunk. Szia Eszti! Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Én is köszönöm. Elsősorban veled is azzal szeretném kezdeni, hogy kérlek mondd el, hogy jutottál el az úszósportig, hogy kerültél le az úszodába, és így mesélj így a pályafutásodról egy kicsit, kérlek. Hát kezdetben egyáltalán nem volt szó semmilyen versenyszerű úszásról. A szüleim úgy gondolták, hogy alapkészség az, hogy megtanuljak úszni, úgyhogy igazából csak amiatt, hogy a vízbiztonság meglegyen, így a nyaralások alkalmával nem kell félteni a vízben, úgyhogy ez volt a fő motiváció emögött, hogy megtanultam úszni, és utána pedig megszerettem a közeget, és igazából itt maradtam én is az iszodában. Hány éves korod óta versenyzel, vagy hány évesen kerültél le először? Igazából volt bébi úszás is, de az nem komolyan. 4-5 évesen megtanultam úszni, és az első versenyem az azt hiszem 9 éves koromban volt, és nagy meglepetésre rögtön egy ezüstérmet nyertem, azt hiszem, úgyhogy ez egy jó motivációt adott. És hol kezdtél el először úszni? Ezek a bébi úszások, ezek Debrecenben, Hajdúszoboszlón, Berettyóújfaluban zajlottak, és ahol igazán jól megtanultam úszni, jó technikával, ez Berettyóújfalu volt. Azután kerültem át a hajdúszoboszlói Árpád esében, ott már 12-3 éves voltam, amikor oda kerültem, és utána pedig jött a Kovács Ottóhoz igazoltam, az Egri úszóklubhoz, azután pedig a DVSC-be, hogy ennek most már egy jó 15 éve, hogy így versenyszerűen úszok. Képzeljétek el, én ezt itt azóta tudom, hogy kicsoda, ismerem, amikor még Hajdúszoboszlón versenyzett. Igen. És Egerben milyen volt úszni, vagy onnan miért jöttél el? Egerben igazából így egyre kevesebb lehetőségünk maradt, nem kaptuk meg azt a megfelelő támogatást a várostól, úgyhogy így közösen döntöttünk az edzőmmel, meg így úgymond a kemény mag is jött, egy 6-8 emberrel kell így számolni, akik így Ottóbával eljöttünk így Pestre, és hát így 2021 elején kezdtünk el itt Pesten edzeni, akkor még egy ideig Egri úszóklub színeiben, és utána meg átigazoltunk a BVSC-hez. És te mindig is ragaszkodtál Kovács Ottóhoz? Igen, én 16 éves korom óta úszok nála, és igazából a bizalmam az töretlen felé, ugyanez fordítva is igaz, úgyhogy hívtak Amerikába is, egyetemekre, hogy menjek oda ki úszni, de igazából én úgy voltam vele, hogy én Ottóbával szeretnék úszni, amíg vannak eredmények, meg élvezem az úszást, addig én így szeretnék úszni nála. És edzőként mivel érte el ezt a bizalmat? Mit tudott nyújtani? Mindig így elmondta, hogy fogtok készülni egy évbe, vagy csak érdeklődött az iránt, hogy a lelki állapotod milyen, és ez miatt bíztál meg benne, vagy mi volt ez a kis fűszer, ami miatt vele maradtál? Az első dolog, ami megfogott benne, még Hajdúszoboszlón úsztam, és akkor azt éreztem, hogy nekem váltanom kell egyesületet, vagy edzőt, vagy pedig abba kell hagynom.
és a szüleimmel nagyon sokat gondolkodtunk, hogy hova, melyik egyesületbe igazoljak, melyik edzőhöz, aki tényleg megbecsül, foglalkozik velem, és mellette jó edző is. Úgyhogy sok videót néztünk, meg utána kérdeztünk sok helyen, és ez 2017 év végén volt, és akkor lett az Egri Úszó Klub az év műhelye, Kovács Otto vezetésével, és az egyik interjúban mondta azt, hogy nála egy versenyzőnél nagyon fontos, hogy nem csak fizikálisan készítse fel rendesen, hanem mentálisan is, és így 50-50%-ban legyen meg az arány, úgyhogy ez megfogott engem is, a szüleimet is, meg így mindenkit, úgyhogy ezek után megbeszéltünk egy találkozót Ottóbával, megbeszéltük, hogy pontosan milyen távokra szeretnék készülni, így a jövő évi terveket is, és akkor így 2018 januárjától készülök vele, és ez az elmúlt 6 év igazából még jobban ráerősített arra, hogy igen, nekem hát úgymond egy ilyen második apa, már ugye 15-16 éves voltam, amikor elköltöztem otthonról, és tényleg mindenben segített Ottóbá is, az iskolában is kaptam rengeteg segítséget, és tényleg ez a 6 év, ez még jobban arra biztat, hogy továbbra is vele készüljek, mert egyszerűen szerintem nekem ez az edzésterv, amiket ő ír, ez a bevált, ehhez kell ragaszkodnom, és bízni a kitartó munkában, hogy egyszer meg lesz az eredmény. És milyen volt ennyire fiatalon kirepülni a madárfészekből? Tehát, hogy azért elég fiatal voltál, és szüleiddel jóba vagy, jó a kapcsolatotok? Igen, nagyon jó a kapcsolatunk. Ők bárhova, vagy én bárhova utaztam, ők mindig támogattak. Persze most már ezért próbálok saját lábra állni, meg egyedül élni az életemet, így bármilyen helyzetben vagyok, próbálok egyedül megoldani dolgokat, de az ő segítségükre mindig számíthatok, úgyhogy nem mondom azt, hogy könnyű volt, mert 15-16 évesen azért elég bátor vállalás volt, mind az én részemről, mind az ő részükről így elengedni a nagyvilágba, úgyhogy de igazából így az eredmények azok magukért beszéltek, meg miután én is láttam, hogy ebben van fantázia az úszásban, hogy eljutottam ifi EB-kre, ifi VB-kre, aztán később még nagyobb versenyekre, így ez egy jó megerősítés volt nekem, hogy jó ez az út, amin vagyok, meg járok, és hogy igazából anyáik is ennek örültek, hogy jók az eredményeim, igaz, hogy távol vagyok tőlük, de ez kifizetődik. És milyen volt, amikor fölkerültél Pestre? Hogy élted meg a nagyvárosi életet? Nem vitt el ez hogy bulizni megyek, hogy mehetek vásárolni, akármikor lógtál-e edzésekről ez miatt, a nagyvárosi élet miatt? Nem, szerencsémre megvoltak ezek a kisebb lépcsőfokok, szóval nem mondjuk Hajdúszoboszlóról vagy Berettyóújfaluból rögtön Budapestre kellett költöznöm, hanem így általános iskola alsó tagozatában volt Berettyóújfalu, utána mondjuk így 9-10. osztályig volt Hajdúszoboszló, aztán a gimnáziumot elvégeztem Egerben, és utána jött igazából a főváros. Edzésről soha sem lógtam, max olyan volt, hogy betegség miatt nem mentem, de így önszántamból lesz, hogy na én most sztrájkolok, mert bulizni szeretnék, vagy nincs kedvem, olyan sose volt. És nem inkább máshonnan késem, mint hogy edzésről egyre hamarabb. Ezt tudom tanúsítani is, mert Eszti sosem ér oda az egyetemi órákra, és mindig előbb elmegy az egyetemi órákról, úgyhogy ez tényleg így van. Igen, úgyhogy nálam az úszás élvez elsőbséget, legyen szó egyetemről, vagy bármilyen más elfoglaltságról, és egyébként szerintem egy ilyen sportoló életében ez így természetes, mert, szerintem is. Mert nyilván a sportra tettük fel az életünket, és nem lehet szó olyanról, hogy mondjuk egy buli miatt kések, vagy nem megyek edzésre, meg most ez így hülyén hangzik, de hogy az se lehet számomra, hogy mondjuk az egyetemen ott vagyok egész nap, és akkor így mondjuk kompletten a
hétfői napot teljesen kihagyom az edzéseket, ugye az 3 edzés jelent nekem, 2 vízi edzést plusz egy kondi edzést, úgyhogy nem, igazából meg se fordul a fejem, mert minden programot, meg elfoglaltságot úgy próbálok intézni, hogy az úszás mellett még beleférjen. És milyen érzés volt, amikor eljutottál arra a szintre, hogy így először kijuss egy világversenyre, azt így hogy élted meg? Nagyon, nagyon jó érzés volt, meg az volt a számomra meghatározó dolog, amikor a legelső ifi EB előtt megkaptuk a válogatott melegítőt, válogatott dolgokat, úgyhogy az tényleg egy ilyen óriási jó érzéssel töltött el. Persze azóta is, hogyha bármilyen versenyre megyek, világversenyre, az jó érzéssel tölt el, hogy Magyarországot képviselhetem. Igazából én a versenyeket szeretem a legjobban. Persze az edzéseket is kell szeretni, meg kell tudni élvezni azért a fárasztó edzéseket is, de a lényeg az, hogy én versenyezni imádok, és azért edzek, hogy versenyezhessek, úgyhogy azért próbálom élvezni is a versenyeket. És mesélj kérlek a sikereidről, és hogy azt te hogy élted meg a környezetet hogy élte meg, a szüleid hogy fogadták az első nagyobb versenyeidet, és utána kérlek mesélj az olimpiáról is. Én szerencsésnek mondhatom magamat, mert egészen fiatal koromban, 17 éves koromban elkezdtek jönni a sikerek, és rögtön voltam ifi EB-n, ifi VB-n, ahol sikerült megúsznom az olimpiai elszintet, és igazából ez így azt jelentette, hogy kvalifikáltam magamat az olimpiára, és így utólag visszagondolva és azt a sikert nem éltem meg nem becsültem meg annyira, és hát ez így most fáj, mert én ezt ilyen természetesnek gondoltam, hogy persze kijutottam Tokióba, meg volt az első olimpiám, és hogy még lesz legalább egy, de lehet, hogy 2. És az élet nem így hozta. Ez így utólag visszagondolva bánt, meg azokat a sikereket sem értékeltem, hogy itt világkupára mentem, ott megnyertem, így 17 évesen, hanem ezt tényleg ilyen haláltermészetesnek gondoltam, hogy ez egy szint, és hogy ettől csak feljebb van. Jó, mondjuk azokért is megdolgoztál akkor. Persze, igen, csak én ezt így magamnak úgy könyveltem el, hogy hát még millió ilyen lesz, hogy világkupákra megyek, és gyerek. Most, hogy az olimpiára nem jutottál ki, ezt mentálisan nehéz neked feldolgozni? Igenis, meg nem is. Igazából Tokió után egy évvel azt hiszem kiírták a kvalifikációs időket, ez most Párizsra 2:23:91 volt, és nekem a valaha volt legjobbom, az 2:25:49. Szóval durván másfél másodpercre voltam tőle. Mondjuk azt tegyük hozzá, hogyha azoknak, akik nem értenek annyira az úszáshoz, vagy nincsenek így benne a szintidőkbe, azért ilyen 1-2 másodpercek, néha még ilyen századok is nagyon soknak számítanak, és ez nem úgy működik, hogy akkor én most úgy ugrok bele, hogy akkor most én fél másodpercet, meg 1 másodpercet javítok, hanem az a 1-1,5 másodperc az ilyen helyzetekben nagyon soknak számít. Igen, szóval az rengeteg tényleg. De igazából próbáltam úgy felfogni, hogy még van verseny a következő versenyen is meg tudom úszni, meg a következő kvalifikációs lehetőségen is van lehetőségem, és nyilván amikor megláttam a szintet, akkor ez egy kicsit melbevágott, hogy itt azért közel sem biztos, hogy lesz második olimpia, de igazából próbáltam mindig úgy hozzáállni, hogy még nincs minden veszve, még van lehetőségem. Szóba jött az is, hogy a váltóval próbáljuk meg a kvalifikációt, ez nem jött össze februárban a Dohai VB-n, de igazából látva a mezőnyt, ennek az erősségét, meg azt, hogy folyamatosan fejlődik ez a mellúszó mezőny, igazából most, hogy lezárult a kvalifikációs időszak, nem lepődtem meg, hogy nem jutottam ki, de
igazából én mindig arra törekszek, hogy nem egy bizonyos szintet, vagy A szintet akarok elérni, hanem csak a saját teljesítményemet szeretném mindig megjavítani, egyéni csúcsot úszni, meg így magamhoz próbálom érni magamat. Volt olyan, amikor mentálisan akkora teher volt rajtad, hogy azt érezted, hogy te most abba kell, hogy hagyd? Vagy volt ilyen kényszerpihenőd? Kényszerpihenőm nem volt. Az abbahagyásról vagy visszavonulásról már elgondolkoztam. Ugye az utóbbi 1 évben volt ez így a fejemben, de tényleg a családom, barátom, edzőm, azok mindig mellettem voltak, és mondták, hogy csináljam tovább, mert hogy ez a befektetett munka, ez ki fog fizetődni, és hát voltak nehéz pillanatok, de így, hogy az EB-n 2 érmet nyertem, nyilván ezt helyén kell tudni kezelni, hogy azért nem egy teljes mezőnyű EB állt fel a rajta. Voltak azért sok hiányzó, olaszok, hollandok, spanyolok például, úgyhogy helyén kell tudni kezelni ezt a váltóval a második, harmadik helyet, meg az egyéni 5. helyemet 200 mellen, de azt hiszem, hogy én vagyok saját magamnak a legnagyobb kritikusa, úgyhogy ezzel nem lesz gond. És te edzéseken inkább ilyen csöndes motor vagy, és mész, és csinálod, és nem szól soha semmiért, nem fáj, nem sírsz, nem hisztizel, vagy azért úgy szóvá szoktad tenni, hogyha valami nem jó? Inkább ez a csendes motor, aki csinálja a dolgát. Hogy igen, én igazából a munkában hiszek, hogy tényleg a befektetett munka az mindig kifizetődik, és lehet, hogy klisének hangzik, de tényleg az. Nem tudom, hogy mennyire vagyok tehetséges, vagy tehetségtelen, de én nem akarok arra támaszkodni, hogy tehetséges vagyok, mert én nem abban hiszek, hanem a kemény munkában. És mit gondolsz, hogy te ennyire maximalista vagy az úszásban, hogyha egyszer vége lesz ennek az időszaknak, akkor ne adj Isten a családodba, vagy a munkádban is ugyanennyire maximalista leszel, vagy ez csak azért van ez a maximalizmus, mert ezt ennyire szereted és rajongsz érte? Ez egyébként egy jó kérdés. Ezt így most nehéz megfogalmazni, hogy a civil életben mennyire leszek maximalista. Nyilván arra fogok törekedni, hogy az élet minden területén a legjobbat nyújtsam. Az nem titok, hogy az úszásnál szeretnék maradni, nem feltétlenül edzőként, hanem inkább mondjuk oktatóként, vagy... De te nem is úszó, tehát nem az edzőim vagy, hanem az a statisztikás, a menedzsmentesen, nem? Igen. Vagy az hogy is mondják azt? A vezetői. A vezetőim, igen. Úgyhogy, hát magyarán az egyetem, a TF-re járunk. Igen. Én utánpótlásra, ő meg akkor a vezetőire. Igen. De egyébként a szakunk az ugyanaz, úszóedzőim vagyunk mind a ketten, csak most kellett választani specializációt, és én nem az utánpótlást választottam, hanem a vezetőit, úgyhogy így kicsit belekóstolok ebbe a statisztikába is. Undorító. Tehát tehetitek statisztikát, ne vállaljatok. Ja. Igen, úgyhogy, de nem titkolt szándékom, hogy majd a későbbiekben, hogyha esetleg abba hagyom az úszást, vagy akár még így most is akár egy úszónemzetprogramba, vagy ilyen kisiskolás oktatásokra szívesen megyek, vagy tartanék órákat. A gyerekeket szeretem, úszást oktatni még nem volt sok lehetőségem, de szerintem az is menne. Tehát, hogy közel áll hozzád ez a világ azért. És milyen pluszt adott ez neked így a személyiségfejlődésed terén? Az biztos, hogy nagyon sok alázatot, meg akaratot, mert sok alkalmam lett volna, hogy esetleg abba hagyjam, vagy csak szimplán nem menjek el egy edzésre, de mindig meggyőzött azt, hogy igen, nekem ott kell lennem edzésen, ha lassan vagy rosszul megy az edzés, akkor is leúszom, és ott vagyok, vízbe vagyok, ennyi kilométerrel is több vagyok, meg erősebb vagyok, úgyhogy nagyon sok akaratot, meg alázatot adott. Persze szorgalmat is, mert ez egy melós sportág, úgyhogy itt ezzel meg kell dolgozni minden egyes század másodpercért, meg
tized másodpercért, de szerintem ezt minden sportoló elmondhatja magáról, hogy igenis alázatos, meg egy jó eredmény mögött rengeteg munka van, meg rengeteg lemondás, áldozat, úgyhogy nem csak az úszásról beszélek most, hanem így unblock minden sportágról. És van, ami így hiányzik, vagy van olyan dolog, amit elvett, és mondjuk sajnálod, vagy így visszaforgatnád az időt, és újra megélnéd? Hát egyébként semmin nem változtatnék, nem voltam ez a bulizós alkat, úgyhogy így a bulik azok nem hiányoznak, persze ki kell engedni a gőzt. És te mivel engedett ki a gőzt? Hát így, nem tudom, nyaranta, mondjuk amikor pihenő van, akkor akár egy buli, vagy ilyen aktív kikapcsolódás, nyaralás, szeretek wakeboardozni, meg így szimplán kirándulni is, úgyhogy ezekkel próbálom most így elütni az időt, kikapcsolni, pihenni, nem az úszással foglalkozni, nem az edzéseken gondolkozni, hogy mit fogunk úszni, hogy fog menni, mennyire lesz jó mondjuk egy javuló sorozat, aztán ez most úgy érzem, hogy így az utóbbi évek után ez most így rám fog férni, meg így kelleni fog ez a nagy pihenő, ugye nemrég ért véget az AB, egy 3 hete körülbelül, aztán volt még egy 7 ilyen levezető edzés, akkor már tényleg csak ilyen 1-2-3 ezreket úsztam, teljesen lazán, ilyen tényleg levezetés jelleggel, és igazából azóta élvezem a nyári szünetet, meg a pihenés kikapcsolódást, most értünk haza a nyaralásból, úgyhogy még nem tudom, hogy mikor állok vissza, de egy hónap pihenő biztos, hogy lesz. Aztán lehet utána is szép lassan elkezdem, és akkor szeptembertől belevágunk a kemény munkába. Mondtad, hogy van barátod, és mennyire nehéz összeegyeztetni a magánéletedet az élsporttal, ő is sportoló-e, tudja, hogy miről van szó, vagy így melletted rázkódott bele ebbe az egészbe? Igen, ő abszolút átérzi a helyzetemet, ő is sportoló, vízilabdás, mellette edzősködik is, úgyhogy egyébként vicces, mert pont a gyógytornán találkoztunk, ott futottunk össze, és kezdtünk el utána beszélgetni, úgyhogy teljesen átérzi a helyzetemet, ő is úszodai alak, úgyhogy szoktunk találkozni az úszodában is néha egy köszöntök, és akkor ugye annyiból áll igen, de nem egy úszodában edzünk, ők a MOM sportban, mi a BVSC-ben, de volt már olyan, például, hogy a BVSC-ben volt az egyik medencében úszóverseny, és a sátorban pedig vízilabda meccs, úgyhogy akkor így összefutottunk, meg tényleg nagyon szerencsés vagyok, mert amellett, hogy ő is sportoló, meg így teljesen egy hullámhosszon vagyunk, a szüleimmel is jó kapcsolatban van, az edzőmmel is. És mióta vagytok együtt? 1,5 éve. Na, hát hogy így minden még sokszor 1,5 évet kívánok. Jól van. Mi az, amit még szeretnél így átadni a fiataloknak, vagy azoknak, akik ezelőtt állnak, az élsport előtt, vagy esetleg azon gondolkodnak, hogy versenyúszók szeretnének lenni? Hát azt nem mondd, hogy ne legyenek versenyúszók. Nem, azt nem. Szerintem minden gyerek sportoljon valamit, az mindegy, hogy karate, vagy pingpong, vagy bármilyen sportág lehet, csak hogy sportoljon és mozogjon valamit legalább egy héten 3-4 alkalommal. Ha éppen az úszást választja, akkor azt nem tudom ajánlani neki, hogy nem fog elfáradni, meg hogy csak öröm és boldogság, mert azért vannak kemény pillanatok is, meg fárasztó edzések, de amellett, hogyha egyszer elér egy sikeres eredményt, vagy egy jó eredményt, és megérzi mondjuk egy győzelem ízét, vagy egy ilyen jó eredménynek a súlyát, utána ilyen addiktív lesz, és én is ezt próbálom hajszolni, mert az a pillanat, amikor beérsz a célba, felnézel, és látod, hogy milyen jó az idő, meg hogy hogy végre kifizetődött a munka, attól jobb érzés nincsen, úgyhogy ezt tudom ajánlani mindenkinek, hogy érezze meg ezt a siker ízét, és utána ezt próbálj meg hajszolni. Szerintem ez egy szép üzenet, és a szülőknek mit üzensz? Hát
Azt, hogyha a gyerek mondjuk versenyúszó szeretne lenni, akkor lehessen versenyúszó, adják meg neki azt a lehetőséget, hogy felkelnek 5-kor vagy 4-kor, amikor kell menni edzésre, mert szerintem, hogyha a gyerek fel tud kelni, meg van motivációja ahhoz, hogy hajnali 5-6 órakor ő beugorjon a jéghideg vízbe, akkor a szülőnek is legyen annyi akaratereje, hogy elviszi az uszodába, megvárja, és aztán pedig elviszi az iskolába. Ezt én is így gondolom. És igazából a szülőknek is csak kitartást kívánok, meg azt, hogy támogassák a gyerekeket, és nyilván nekik is nagyon jó érzés, hogyha a gyerek sikeres, érmeket nyer, vagy esetleg képviselheti a Magyarországot, hogyha már olyan szinten van. Úgyhogy ezt tudom ajánlani, hogy ők is sikeresek legyenek. És mit gondolsz, neked meddig fog tartani a pályafutásod, hogyan tervezed ezt az egészet, a későbbiekben mit szeretnél? Jövőre diplomázunk, utána munkába állsz, vagy még maradsz a sportnál? Igen, most már lassan itt az idő, hogy így eldöntsem igazából, hogy mit szeretnék így a civil életemben. Még 1 év van hátra az egyetemen, addig még mindenképp szeretnék úszni, és utána igazából ez nyilván függ az eredményektől is, hogy esetleg kijutok a következő világversenyre, élvezem még annyira az úszást, hogy akár még 1 vagy 2 évig benne legyek, és erre most konkrét választ nem tudok adni, hogy meddig szeretnék úszni, még amíg le nem diplomázok, addig biztos, hogy láthattok az iszodában, utána pedig jövőre is világbajnokság, arra még nem tudom a szinteket, de azt tudom biztosan, hogy boldogan szeretném abba hagyni, nem pedig egy ilyen rossz eredmény után így elkeseredve, sírósan, azt, hogy most már utálok uszodába járni, meg nem akarok többet úszni, így nem szeretném abba hagyni, hanem tényleg boldogan úgy visszaemlékezni ezekre az évekre, hogy mindent beleraktam, amit csak tudtam, és hogy igazából élveztem, és szerintem nem elég csak így a versenyeket megélni, hogy mondjuk van egy jó eredmény, de az előtte való 3 hónapnyi felkészülés, meg edzések azok meg katasztrófák, hogy nagyon rosszul mennek, meg nem élvezed, igazából csak kúp a hátadon az edzés, szóval ezt nem szeretném, hanem így élvezni az egész folyamatot, meg folyamat végét is. Az iskolában említettél még tavaly évközben egy olyan időszakot, amikor nehéz volt, mert egyedül kellett készülnöd egy világversenyre. Erről tudnál egy kicsit mesélni, hogy ezt hogy élted meg hogy milyen volt? Igen, ez a tavalyi U23-as EB-re való felkészülés volt. Igazából ez azért volt, mert a fukuokai VB-re nem jutottam ki, és így az edzőm az elment a 2 válogatott csapattársammal a VB-re versenyezni, de mivel Japánban volt, ezért még előtte egy akklimatizációs tábor, plusz utazások, meg minden, úgyhogy elég sokat voltak távol, és így kb. Július elejétől augusztus 10-ig egyedül készültem. Lett volna rá arra lehetőség, hogy a BVSC-n belül egy másik edzőnél készülök, de úgy voltam vele, hogyha tavaly szeptembertől júliusig készülök egyfajta edzésmódszerrel, az Ottoba edzésmódszerével, akkor arra az utolsó 1 hónapra egy teljesen más lélegzetvételű edzésbe én nem állnék bele. Úgyhogy inkább ezt a nehezebbik utat választottam, hogy edző nélkül, csak így magamnak mérem az időket, egy medence szélén úsztam, és egy hengernek támasztottam a telefonomat, elindítottam rajta a stopper, és akkor így edzettem 1 hónapig. Isten, és ez ért eleget? Tehát, hogy tudtál ugyanúgy fejlődni, vagy készülni, vagy nem volt rossz az, hogy nincs ott egy edző, aki azt mondja, hogy ez is nagyon rossz volt, ezt most újra csináljuk, most büntetés, vagy éppenséggel megdicsér, hogy na, ez most szép munka volt. De ez így nagyon nehéz volt, főleg fejben. Régebben azt mondtam, hogy ha nekem mondjuk a kutyám mérni az időket, akkor is
ugyanannyikat úsznék, mint hogyha most így, hogy ott Tobá áll a parton, de nem ugyanaz. Volt mellettem másik csapattárs, aki szintén ugyanezt a módszert választotta, hogy így magának edz, és együtt úsztunk. Nehéz volt, mert közben ő is elment egy másik versenyre, és elég sokat voltam egyedül, meg így a saját gondolataimban, meg nyilván megvolt annak a veszélye, hogy mondjuk egy 10x100-ból csak 5-öt úszok le, meg igazából le is csalhattam volna, de tudtam, hogy magamért úszok, magamért csinálom ezt az egészet, és nem állhatok le, már csak igazából a munka nagy részét elvégeztem az előző x hónapban, mondjuk egy 10 hónapban, úgyhogy ez egy hónap, vagy éppen akkor már csak egy hét volt hátra a könnyítés, úgy voltam vele, hogy ezt a keveset már kibírom. Meg nem ronthatod el az előző 10 hónapot azzal, hogy most lazsálsz. Igen, és hát sajnos az EB az nem sikerült jól. Úgy mentem oda, hogy érmet szeretnék nyerni, ez nem jött össze. Nem sikerült javulnom, még az adott évhez képest sem tudtam megúszni a legjobbamat. Úgyhogy ez egy csalódás volt, és utána jött először az, hogy én már nem akarom folytatni, meg nyilván az is közrejátszott, hogy azt az egy hónapot azt nem élveztem annyira. Nem voltak mellettem az edzők, nem volt mellettem így a megszokott csapat, meg így a szokásos közeg, és valószínűleg ezért is éreztem azt, hogy nem élveztem annyira ezt az utolsó egy hónapot, plusz a verseny se sikerült, és akkor fordult meg legelőször a fejemben az, hogy megéri ez egyáltalán. De így leültem magamban, és átgondoltam, és akkor mondtam ki azt, hogy én boldogan szeretném abba hagyni, és ez nem lenne egy boldog befejezés, úgyhogy folytatom. A végén még kiderül, hogy valamilyen szinten párhuzamot lehet húzni egy csapat sporttal, mert amúgy oké, hogy egyedül ússzuk a kilométereket, meg a medence egyik végéből egyedül megyünk át a másikba, viszont az, hogyha van egy csapattársad, aki húz téged, vagy ott van melletted, vagy támogat, vagy edzés közben azt tudja mondani, hogy gyere, ezt még kibírjuk, az azért elég nagy támogatás. Igen, hát mindenki mondja, hogy az úszás az egyéni sportág, de egyébként szerintem egy óriási csapat, meg stáb áll mögötted, meg minden eredményed mögött, a csapattársaktól kezdve edzők, maga a családod, a párod, meg masször, gyógytornász, dietetikus, mindenki ott áll mögötted, és mindenkinek van egy kisebb szelete abban az eredményben, kinek nagyobb, kinek több, és szerintem egy jó eredmény mögött nem csak a saját, és hogyha megúszol egy jó eredményt, akkor az nem csak a te érdemed, hanem az még rengeteg más ember érdeme is. És neked kell is járni masszörhöz, dietetikushoz, akkor jársz pszichológushoz? Igen, ezek közül mindegyikhez járok. Ezeket előírják, vagy te élsportolóként választhatsz, hogy akarsz-e menni, vagy sem? Mindegyik opcionális, hogy szeretnék, vagy nem szeretnék. Én, mivel a munkában hiszek, meg abban, hogy medencében is megcsinálok mindent tőlem telhetőt, itt próbálok a medencén kívül is megcsinálni mindent tőlem telhetőt. Legyen szó dietetikusról, hogy betartom az étkezést, nincsen így gramra kiszámolva pontosan, hogy mennyi rizs, mennyi csirke vagy salátát kell ennem, hanem van egy támpont, amit követek, és akkor ezek alapján étkezek. A pszichológust is én választom, hogy szeretnék járni, vagy nem szeretnék járni. Volt már rá szükséged? Igen. Most jelenleg a 3. pszichológusomnál vagyok. Jó nehéz eset lehet, akkor. Nagyon nehéz vagy 2 már kicsináltál? Igen, igazából az első pszichológusom az egy hölgy volt, meg a második is, csak végül mindketten terhesek lettek, és emiatt most egy férfi. És nem nehéz ez, hogy mindig újra kezdeni valakivel? Voltak benne ilyen szünetek. Például az első pszichológusom az akkor voltam én ilyen 13 éves, azt hiszem. 7-es voltam, amikor eltoltam a lábamat egy osztálykiránduláson focizás közben,
és utána ugye volt egy 2-3 hónapnyi kényszerpihenő, és nekem az én fejemben egyértelmű volt a folytatás, hogy csinálom az úszást. Ezt mondtam a szüleimnek is, viszont ők jobban meg akartak győződni, hogy én igenis úszó szeretnék lenni, és ezért döntöttünk úgy közösen, hogy elvisznek egy sportpszichológushoz, és az első-második ilyen foglalkozás után mondta nekik az akkori pszichológusom, hogy persze egyértelmű Eszternek folytatni kell az úszást, mert hogy ő az úszásnak született, és hogy engem ide teremtettek, úgyhogy akkor folytattuk, utána ugye Egerbe kerültem, akkor ez a kapcsolat megszakadt, és azt hiszem már itt Budapesten edzettünk, így az olimpia körül, és akkor fordultam egy másik pszichológus hölgyhöz, vele is egy másfél évig tartott a munka, aztán ő is elment szülni, aztán megelőzve a következő problémát, most egy férfihoz járok, Fülöp Ákoshoz, vele több mint egy éve dolgozok együtt, és nagyon produktív a munka, meg így érzem a fejlődést, hogy magabiztosabb vagyok, fejben még többet készülök így a versenyekre. Eddig se volt az, hogy mondjuk így oda mentem, hogy majd lesz valahogy a verseny, hanem eddig is koncentráltan készültem a versenyekre, de most így azt érzem, hogy még jobban, még többet tudok belerakni fejbe, és hát ez az ő segítségével sikerült. Amikor beállították a futamodat, és vezetnek fel, akkor szociális ember vagy inkább, vagy szeretsz így elvonulni, bedugod a füledet, zenét hallgatsz, és akkor minden menjen a maga módján? Én a versenyeken szeretek inkább így magamnak lenni, egyedül melegítek, egyedül öltözök, meg egyedül vagyok, akkor még fülhallgatóval, meg így hangolódok a kis zenéimmel, és ugye egy világversenyen 20 perccel kell érkezni a korumba a versenyszámom előtt, és akkor előtte azt szoktuk, hogy az edzőmmel átbeszéljük így utoljára a taktikát, technikát, mire figyeljek oda, hogy indítsam el a hajrát, meg ilyenek. Az még akkor, abban a pillanatban ér valamit, hogy ezt elmondja, vagy ez már csak megnyugtatás olyankor? Igazából ez inkább ilyen megnyugtatás. Mert gondolom úgy készültök, tehát hogy azért amire odaállsz a rajtkőhöz, addigra te már begyakoroltad, és tudod, hogy mit kell csinálnod. Igen, hát azért ez így megnyugtató, hogy még egyszer utoljára átbeszéljük ezt az egészet, hogy fog kinézni a futam. Néha azt is megnézzük, hogy ki úszik mellettem. Váltóknál arra szoktunk figyelni, hogyha mondjuk mix váltó van, akkor ugye úsznak fiúk is a versenyen, és nagyrészt a mix vegyes váltóban én úszom a mellett, és az összes többi mellúszó pedig fiú, és hát egy ilyen 8-10 másodperc van közöttünk, ami elég sok, és ilyenkor arra szoktunk figyelni, hogyha mondjuk én úszok a 4-esen, vagy a váltó úszik a 4-esen, az 5-ösön van egy fiú mellúszó, akkor esetleg kimegyek az egyik oldalra, hogy ne kapjam annyira a hullámokat. Szóval ezt még így átbeszéljük utoljára, és akkor utána elindít az utamon. Értem. Akkor ez már csak ilyen végső egyeztetés. És amikor van egy ilyen mix-vegyes váltó, és így fiúk vesznek körül, akkor nincs benned az, hogy elkapkodod a technikát, mert látod, hogy ők gyorsabbak, és te is még jobban akarsz, és ez miatt így szétesik? De ettől nagyon féltem, hogy mi van, hogyha azt látom, hogy hamarabb indulok, de már 50-nél utolérnek, és utána még jobban megelőznek. De ezt igazából próbálom kizárni, meg nem foglalkozni ezzel, úgyhogy ez általában sikerülni szokott, hogy csak magamra figyelek, úgyhogy emiatt nem szoktam aggódni. És az milyen volt, amikor Tokióba mentetek ki? Tehát, hogy zajlott a készülődés, hogy pakoltál be a bőröndödbe, milyen volt ott a szállást megnézni, és hányadik nap versenyeztél, addig készültetek-e ott bármire is? Igen, Tokióban volt, ugye Japán,
távol-keleti ország, úgyhogy volt előtt egy 2 hetes akklimatizációs tábor. Igazából akkor ugyanúgy voltak az edzések, az átállással foglalkoztunk, hogy sikerüljön jól átállni. Aztán igazából az olimpiai falu az nagyon jó volt, meg tényleg ilyen semmihez sem hasonlítható élmény. Mert ott azért csak versenyzők vannak, nem? Igen, igen, csak versenyzők, 10-11 ezer ember. És egy olimpián hogy néz ki a szálláshely elfoglalása, milyen érzés először meglátni, hogy hol fogsz versenyezni, beugrani abba a medencébe, és még az érdekel, hogy milyen ennyi ember előtt úszni. Hát maga az olimpiai falu az óriási, szóval bejárni, sétálva szerintem nem is nagyon jártuk be. Voltak a faluban ilyen elektromos buszok, azokkal közlekedtünk, de tényleg óriási távolságok vannak, úgyhogy és ott eléggé ki van számítva a program, hogy edzés, vissza, nem 2 perc volt az út, hanem 20-30 perc, úgyhogy ki volt számolva. Aztán persze miután leúsztam, én így a vége felé voltam, az utolsó 1/3-ában úsztam a versenynek. Ugye nekem egy számom volt, a 200 mell, és addig, hát ez így nehéz volt, hogy már a versenyzők nagy része leúszta, túl van rajta, és így nekem még mindig ott kell készülnöm, meg edzenem. Persze, hogy már könnyebbek voltak az edzések, de én inkább az a típus vagyok, aki inkább az elején szeret úszni, és akkor az így megadja az alaphangulatot, reméljük a jó alaphangulatot, mind a csapatnak, mind nekem, mind a családomnak, úgyhogy hát sokáig kellett várni, hogy ússzak, de szerencsére addig már akkor bejáratódott ez a metódus, hogy... Szüleid ott voltak veled? Nem, hát ugye Tokióban volt, és 2020-ról eltolták 21-re a Covid miatt, de itt se lehettek nézők, úgyhogy nagyon kevesen voltak a lelátón, csak úszók. Ez a néhány 1000-2000 úszó. Úgyhogy igazából ilyen nagy élményem az olimpiáról, hogy több 10 000 ember ott szurkol, nekem olyan nincs. De szerencsére volt más világverseny, ahol megadatott nekem ez az élmény, főként hazai vizeken. És ez nem stresszel? Az elején, de akkor talán az első ilyen nagy felnőtt világversenyem volt, még azt hiszem 2019-ben egy Bajnokok Ligája nevű elnevezésű úszóverseny, ahol csak ilyen világsztárok indultak, meghívásos verseny volt, és az volt a különlegesség ennek a versenynek, hogy csak 4-en úsztak. Szóval nem az a megszokott felállás, hogy előfutam, középdöntő, döntő, vagy mondjuk előfutam és döntő délután, hanem csak csak egy döntő volt, 4 ember felállt, és akkor ott, aki az első lesz, és tömve volt a lelátó, 5000-en voltak, és még ahhoz hasonló élményem sose volt. Úgyhogy ott 17 évesen nem mondom azt, hogy olyan magabiztos voltam, mert kisétáltam, és kb. Felrobbant a lelátó, úgyhogy akkor kicsit remegős volt. Aztán ráz a hideg, ha csak belegondolok. Igen, de aztán nagyon jól sikerült, meg szerintem ezt így pozitív irányba tudom elfordítani, nem hat rám negatívan, meg ezt így jól tudom kezelni, hogy ne az legyen, hogy teljesen bestresszelek, leblokkolok, és de akkor... ezeket meg kell tanulni. Igen, úgyhogy ezeket így meg kellett tanulni, és legutóbbi ilyen élményem, hogy ilyen sokan vannak a Duna Arénában, szurkolnak nekem, az szerintem a tavalyi világkupa volt itt Budapesten, és akkor már sokkal nyugodtabban álltam oda, meg így az évek alatt bele kellett jönni, meg kellett tapasztalni azt is, milyen, hogyha mondjuk csak 50-en vannak a lelátón, és akkor szurkolnak neked, meg azt is, hogy milyen, amikor 5000-en vannak, és akkor tényleg felrobban a lelátó. Melyik a kedvenc úszodád? A Duna Aréna. Tényleg? Igen. És miért? Egyrészt a jó eredmények, azok oda kötnek,
És szerencsés vagyok, mert sok edzésem van ott a Duna Arénában, és még ennek ellenére is, hogy az edzések nem mindig sikerülnek jól, vagy nem mindig olyan jókedvűek az edzések, mint mondjuk egy jól sikerült verseny. Ennek ellenére is nagyon szeretem, szerintem egy iszonyat jó medencéje van. Én nem szerettem ott hátat úszni. Hát igen, mondjuk nagyobb elmagasság, aztán így lassan a hátúszásra szerintem borzalmas. Ott nem tudsz tájékozódni szerintem egyáltalán. Igen, szerencsére nem hátúszó vagyok, hanem már, úgyhogy csak lefele kell néznem. Nyilván azt hiszem 3 méter mély, úgyhogy mondjuk egy ilyen 2 méter mélységű medence után, ha beugrasz ebbe a Duna Arénába, akkor azért én is úgy érzem, hogy basszus, elég lassú vagyok, meg hogy ugye sokkal mélyebb az átlagnál, úgyhogy itt tényleg úgy érződik, hogy úszol, de nem haladsz. És, igen, ezt én is tapasztaltam, de azt hittem, hogy ez már csak az én hülyeségem. Hát nem, szerintem ezzel mindenki szembesül, de meg lehet szokni ezt is. De amúgy a nagy világversenyekhez ez az előírt vízmélység? Abban nem vagyok biztos, hogy pont 3 méter, mert nem biztos, hogy mindenhol 3 méter, de 2-2,5 méternek szerintem minimum kell lennie, és szerintem ez a 3 méter, ez a max, ami lehet. De egyébként úgy tudom, hogy minél mélyebb egy víz, annál gyorsabb vagy benne, mert hogy így a hullámok azok eloszlanak, igen, de nem vagyok fizikus, nem is szeretnék az lenni, úgyhogy ezt meghagyom másnak, hogyha utána szeretne nézni. Jó van, ezt én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, és nekem egy nagyon nagy élmény volt, hogy ezekről így tudtál mesélni. Én is jól éreztem magam. És jó sok tanácsot tudtál szerintem adni. Köszönöm. Köszönöm én is. Köszönöm a figyelmeteket! Hogyha tetszett, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra és kövessetek be Instagramon és TikTokon is, hogy ne maradjatok le a következő részekről sem. Sziasztok!